Nyomok egy 20-as, közben üdvözlök mindenkit. Befelé. Indul a Bennett fejlesztő, kis rövid workquest-ezgető, már ha arra természetesen marad idő. Indítottam nyomás. Nyom mellé, akkor kapunk Bennett mellé egy Noelt, nem biztos, hogy szükségünk lesz rá, de megkaptuk, úgyhogy marad. A tényleg kaputokat gyűjtöttem helyszúnak, akinek egyébként legalább még 2 fejlesztő kell, hogy meglegyenek a bosszai. Azt akarom, hogy talenteződjön is. Benni, még csak... Hogy azt 90-es, ugye? 90-es? Nem quit, nem erészelt. Addig akcióira ránézek még. Ja, 16-os csak defense-es sajnos. Részre nagyon rosszul néz ki. Akkor maradunk a talenteknél, ami Van jó sok. Oké, akkor már érkezik egy Noel. Tizennyolcas. Éla érkezik mellé. Jó lesz, csak ő rá is még fér, még nem 90-es. Hogy fogom majd meg polgárpukkasztani a metásokat? Így. De mindegy, ezen a héten legalább haladhatnak tovább a dolgok. És nüvilet mellé. Jó, 2 nap a szülinapja előtt még érdemes azért feltalkolni Resistance-ből, mert igen, szombaton lesz a szülinapja, úgyhogy nem árt. Ja, de akkor minden elérhető, nem mindegy. Bennének gyorsan nézzük egy fegyvert, hogy is kell, igen, azt hiszem a Sacrificial Great Sword, ami neki kell. Vagy megnehezítem magamnak a dolgot. The Early Flash-et is ír neki. Úgy néz ki, hogy ez új lesz. Hát to get, ez mikor jelent meg? Ez tavaly decemberi. Arra rohadtul nem nagyon mentem rá. A Favonius Sword, Sapwood Blade. Crafted. Igen, Arabinétől kell kiszedni a történetet Brankurról. Meg Favonius Greatsword eléggé el van rakva mindenki másnak, akkor jó, ez a stream egyelőre legyen a talenteké. Holnap meg inkább rámegyek majd. Bennire egyet elhasználok, mert kellhet. Bárki tudja, hogy jó, szerintem felveszem most ezt a fegyvert. Ja, van annyi resistance, hogy tudok belőle használni. Gondolom ez a Sapwood is Burgeonre jó inkább, fogadni mernék. Skill effect everything burning. Quicken, aggravate, spread, bloom, hyper bloom or burgeon. Igen, az csak akkor lenne jó.
Más esetben a sacrificial sword inkább. Jó, tudjátok, mint egyelőre ezt hagyom. Tudom, hogy fegyvereket inkább csapatépítőbe érdemes betenni. Én meg nem építek csapatokat. Minden random. Jó, kivéve még a fegyvert, most szép is lenne, ha rámennék random fegyverekre, de attól még... Tehát a Forest King regália Seafood Blade-et ír. This is a story from Valuka. Day of the Desert. Mit ír erre? About a friend lost in the desert. Ja. Jó, ki is tanultam, de egyelőre nincs dentro a csapatban, akkor felesleges. Hát a random csapatban megkapjuk Naidát, majd szombaton. De még érdekesebb lesz Marára is rámenni. Azt a 3-at ráteszem, és akkor Kolumbinára majd megy a 2. És számokat elteszem. Ne egyek itt feleslegesen. Szinte csak Bennett fog lépni. Ott minden megcsinálom ezt, és akkor kiváltom őket. Egyébként nem észrevettem, hanem emlékeztem már arra, hogy hogyan volt ez az idióta hűtési rendszer, amikor kikapcsolt az a zárgós monitor, mert fizetni kell, igen, a hűtés behajtásáig fizetni kell, milyen zseniális dolog, és nem is csak egy összegben. Rohadjanak meg ott, ahol vannak, hogy egy ilyen alap dolgot nem tesznek be a Windowsba. Zseniális húzás. Hogy akkor rögtön elkezdett fújtatni, mikor visszakapcsoltam a gépet. Így 2 percenként mindig. Viszont mostában nem csinálja, mert valamit beállítottam, ami nem tudom, hogy mit csinál, de ezek szerint csinált valamit. Még a simán játékban vagyok, ami mindig annyira nem terheli meg a dolgot, akkor fújtat, mint azt gondolom halljátok. Viszont ha mondjuk hosszabb ideig vagyok egy WordPress-ben, akkor rendesen úgy pörög, ahogy kell neki, úgy hűti, ahogy ezt elvárnám tőle. Szóval lehet, hogy nyáron nem lesz ilyen dolga, neki tudja. Még gondolom vele. És hát gondom lesz, akkor dolgom is lesz. Mert annyi biztos, még ha milliárdos is lennék, rohadtul nem törődnék azzal, hogy most 3 évente vegyek egy olyan alkalmazást, ami gyakorlatilag csak annyit tud, hogy be tudod állítani, hogyan hűtsenek a gépedbe a ventilátorok. Ezt az operációs rendszernek ingyen is tudnia kellene. Egyelőre most tényleg rámegyek erre a mindennapos streamelésre. Ja, most nem csináltam semmit, de jók vagyunk. Ja igen, chest felvételénél is adja azokat a dolgokat. Ja, egyébként ezt látom, hogy 14-én neki Durinnak
Egy napon lesz a szülinapja Jeannel, mondom zseniális. Na mindegy, legalább. Fölmentésen Jean szülinap, ezen meg Durin lesz. Jean-ét pedig majd vasárnap bepótolom. Már a Durin napbálát kell egyáltalán, és akkor lesz. Ja, akkor 14-15. Láttam, márciusban rendesen meg lesznek pakolva szülinapokkal. Igyekszek egyet se kihagyni. Ja, mint azt ígértem, az egyik mindenképp marára megy. Egyébként nem tudom, ki volt az a nyomorult, aki tervezte, hogy a leyline-t azt ide tegyem, ahova a legnehezebb a feljutás gyakorlatilag. És 10 percig kerestem, hogy a pokolba tudjak felmászni, mikor duplán adta ugye a leyline-okért a cuccot. Egyébként jó, hogy eszembe jut. A Reflection bekapcsoltam. Most már 1897-es a bitráta. Kicsit emeljük a minősége minden nap. És most már 2000-et állítok a Genshin-nek a minőségén is. Azért szinte minimális állítót állítottam, amikor rottya volt a gép. Most már szépen lassan állítom vissza mindent. De attól féltem, hogy túlpörög a ventilátor, és akkor megint kiég majd valami. Lehet, hogy most a processzor fog, vagy a memória, ami amúgy rohadt drága, még ha upgrade-elni is akarnék. De legfeljebb, ha ez megtörténik, akkor majd előbbre hozom azt, hogy bepróbálkozok a Shell-nél. De én most megint utána néztem, hogy Shell-nél elérhető ez a munka. Nézem még mindig, hiába lehet gondolom a helyi ellenzékiek körében egy kicsit szimpatikus a Shell. Tudjátok, mire gondolok. Kilátos a politikában az mindenképp. Te macskos! Na, előbb nyomtam, te macskok. Csak nem adta be a sötörjét. Egyébként, aki meg mondjuk YouTube-on már nagyon várná azt, hogy végre legyen valami horror, az egyrészt várja egy kicsit tovább, másrészt áprilistól már heti 2 streamet ígérek, ami majd jól el fog maradni, de március második felétől már próbálok pótolgatni, nyáron pedig heti 3-ra fogom növelni, mert tényleg nagyon sok összegyűlt. Ahogy számoltam, a minden nap lenne horror. Csak azok közül, amiket letöltöttem, minden nap lenne 3 rövid horror,
akkor ez legalább egy 4 hónapig eltartana, mire elfogyna az összes. Szóval lesz dagivel nyáron is. Ja, akkor még hiába van egy 7-es. Ja, clown nincs. A plumok meg el fognak tűnni. Ja, megnézzük valamit ezen a héten is. Közben üdvözlöm az első TikTokost. Hello, sajnálom, hogy 5 másodpercen belül nem történt semmi, mint azt szeretted volna. Ez nem ilyen. Ja, 13 dwelling száj van. Lehet, hogy egyelőre hanyagolom, és akkor rámegyek a resistance-re inkább. Freedomban alig van. Még van 2 Genshin Impact, kedves Windows hangkeverő. Hol van a risátom? Gyere, ide. Úgy. Jó, kezd már rögtön az elején összeállni a csapat. Mi volt a statisztikai hiba? Jó van, YouTube. Okos vagy megint. Ja, egyébként nézem, hogy rohadtul nem lenne jó az a rankor, mert ez physical damage. És infuse-olja, amikor... Ja, akkor inkább burst damage-re kéne építeni, az is 70-es. Inkább rámegyek erre, mert physical damage-es és burst után teljesen hasztalan. Ez meg burst damage, amire az jó lesz. Persze, hogy eltűntek. És már is tűnt a burst. Gyere.
Kapsz ebből is, abból is. Mindenkiből is. Na és meg is adtam. Movement speed, ami ilyenkor nem árt. Fegyverére szerintem. Csak hogy tudjam fejleszteni egy 80-as levelek. És végre nem kell boss. Próbáljuk apostolni valamit. Michael Resistance. Még csak egyet csinálok. Húzzad meg! Nyilván 12 kevés, szombaton még lesz több is. Egyelőre fegyvernek valót. Arra sztorítasz. Ide. Biztonság kedvéért még egyet. Menj ide! Kolominára marad egy 2, hogyha kihagynánk egy napot, akkor mehetnék még a többi karakterre. Az a fajta, de már nem fogok.
craftolgatni olyat. Kompenzációval kikaptunk még. És ne felejtjük, itt elég nehéz dolgunk lesz. Mi a Chronicles-be? Ha. Jó, ide is eltettem egy párat akkor. Aminek akkor gyakorlatilag semmi értelme nem volt, csak piti növelőnek legalább. Mostra 31-es piti vagyunk. 39. 44 a hó elejé. 54-es és még 2 az 5-hoz az esélye annak, hogyha elveszítem. Olyan lesz, aki még nem volt. Fölmentése is van legalább egy 40-es pitén vagyok még akkor is, ha elveszítem. Arra, hogy jól hazajöjjön. Végre valahára még mindig nem értem, miért kell 2 egész évnek eltenni ahhoz, hogy ők visszajöjjenek. Még miért kell ennyire hátráltatni mindig a Chronicles-eket. Jó, csináltam már annyit. Jó, sokkal több idő maradt ágyezésre. Mármint a hegyi kalandra. Végre egy kis Animals Diver. És itt akkor hagytuk abba, ezeket is majd megcsináljuk. Ó, és Varga is oda került. Természetesen. Tribal Fire. Szikróz is. Nem itt tartunk, hanem itt tartunk. Mondtam, hogy igen, igen. És ez most már a Zibálynak lett a story questje. Mondtam, hogy ez itt fog maradni. Zibályt hova tette? Igen, Warcraft Limited Time Rewards, természetesen. The Realm of Clouds. Nem Archon Questnek van sorolva, nem is, de Story Questnek. Akkor hova tette Zibályt? Na mindegy. Configuration, ez is majd megvan, recollection, minden. Most folytassuk azt, amit elkezdtünk. Nature's sacrifice of sacred brocade, have the adeptus forging complete a ritual that will heal the land of Chenyu Vale. Igen, vissza oda. Ezt meg megüssük és adnak valamit. Please everyone, do enter. It's Fujin. Wait, is this your, what's that called again? Your abode? Well, I suppose you could consider this place
the Herb Lord made. Either I hope you have secret simulacra. Here will cause you little trouble. Kis madaras edények. I'm not good at small talk. Do you have anything you want to talk about? Nem, menj ide. I am a butler of this place and I am responsible for the management of the master's abode. Adeptus notes 1. The branching plant, it keeps growing. It seems the water and soil in the cave are quite nutritious. Maybe in a few years, once it grows a little bigger, that medicine jar will be too small for things for this young tree. Kicsit nagyobb lesz, akkor ez a orvosságos üveg túl kicsi lesz ennek a fiatal fának. She connected the door opening mechanism with the jar. The branch is planted in, breathing life, giving adaptable energy into said mechanism. It seems the jar containing the mechanism was damaged a long time ago. I wonder if the door can still open and close. Make szép. Szépen kinyitjuk. Jó, gyere velünk, oda teszünk. I've got it. I can talk about things with you. If you... Wait a minute, can you see the golden carpfish? Does the one drawn and the stone slate count? Mit akartál mondani amúgy? If you're going to enter master studies, remember that attached stone slate is something very important to master. Akkor megfogom. És már be is változáznak egyből. Valaki bezúzta. We're here, Pixie's Fujin. Have you been waiting for us here all this time? No. After leaving Carp's Rest, I can only appear in places in which my power remains, and only by the grace of your adaptable energy, Vörös Lotus. Csak olyan helyeken maradhatok, ahol az erőm még megmaradt, és természetesen a te energiának köszönhetően. Civetjeny. Wait a minute, didn't the gap in the middle of that mirror originally have something that went with the golden carp mural in it? I'm not sure. In truth, this is my first time seeing this mural as well. Huh? I'm sure you've all heard of the battles that took place in the past. Az Arkon háború. Yes, this cave was one of the shelters we built for the inhabitants of Vale, such that the innocents caught in the crossfire when the floods overturned the heavens and the earth split open could have a place of safety. Igen, nem Kária okozta ezt az egészet, nem mindent az okozott. Keresztűzben elkapva lettek, mikor a hullámok elérték a mennyeket, és a föld megnyílt, ami biztonságot jelentett volna nekik. I didn't expect that they'd draw a mural here, though. I believe the ones depicted to be me. I mean the big slippery carp Little Mao mentioned, and the friend. Azt hiszem én lehetem az, mármint a nagy csúszós ponty, amit kicsi Mao említett, és egy barát. If that's the case, why did the most important part get taken somewhere else? That's true.
Why is that? Perhaps dissatisfaction. The three of us were once great friends, with two of us becoming worshipped as adepti, and one of us was always the mountain's master. Egyikünk mindig a hegy mestere maradt. Later Herblord and I defected together, and she most likely died too. Or perhaps the one amongst us who fought to the last never submitted, and only heard news of us afterward. Csak híreket hallott rólunk ezek után. Perhaps to her we were all traitors, with the depictions of myself and Herblord becoming an object for her to vent her fury against. Talán kiváltottuk valamivel a haragját. Árulók voltunk a személyében. Huh, is that really the case? The painting outside looks like... Who knows? In any case, that's all in the past. So please, lend me your strength in nursing Chenyu Vale back to health. I can feel that there's another golden carp lingering where I used to. Near Mount Shualian, I believe. Mount Shualianhez közel voltam sokat, aranypontként. Oh, szóval van egy másik is. If we get that one, I should have enough strength to perform the ritual. Speaking of that, I must apologize for being unable to control the golden carp even with you nearby. I know they might have given you some trouble swimming through the air like that. Sajnálom, hogy azzal kellett bajlódnod, hogy keresztül kellett úsznod a levegőn. Minden rendben van. Szélékén gondolok rájuk. Hogy végigvezet mindenhol. Minden bajon. Minden híri csörlen a hegyen. But really, where is the golden carp that should be here? Well, inside the painting, just use your adapted energy to awaken it, Urus Lotus. Hop hop. According to what Fuji said, we should use the adapted energy. Igen. And the drawing of the carp. You didn't worry about the whereabouts of the golden carp, shall we bring it to where I need it to be? Well, my friends, three friends, let us meet. Mount Shualian, gondolom. I've got it. Igen, tudjuk. Jaj, csak beszélgetni tudunk vele még egyszer. Stone Slater, ne bolygasd! Ó, oda tudjuk tenni, gyere ide! Még több ancient note. The content is blurry and only a few incomplete sentences written in elegant handwriting are legible. As the vivid butterflies converge in the jar, the adeptal energy surges anew, akin to new life restored to a withered tree. Go west and behold Lingshu Courtyard and... Go west... Mushroom? Nem. Újabb döglött kalapos genyó. Hova úszott az a hal? Ez csak eltűnt az is. Három volt itt. This jar seems to be directly facing that door. Ja.
Tudod, te még ütögetjük őket, nem tudom miért. Csak így adja ki. Ó, persze, hogy így nem tudjuk őt betenni. Sorra teszlek ide. I thought you were gonna put me back on my pedestal. Oda nézést amúgy. Láthatatlan talapzat. Vagy ha ide teszlek. Persze nem tudom így letenni. Ó, le a víz alá. Nem semmi. Mindenhol kiteszünk ide. Üdvözölj minket majd megint. Hinta, palinta. Még nem tudok ráölni. Tényleg, Notcry-ban is van egy ilyen hasonló, amire jó lenne leülni, csak nem kivitelezték valamiért. Még egy gombát. Ne feradjál be! Úgy volt, nincs. Egy ilyen izgő mozgó játék, mint egy ilyen kocsi, csak egy valami rakéta jellegű dolog. Be lehet indítani, de nem lehet leülni. Tudom, valamiért a fejlesztők, akik a kivitelezésre felelnek, egyszerűen nem tudom, mi bajuk van. Olyan egyszerű dolog, mint hogy beleülni, és egy felületet leülhetővé tenni, képtelenek megcsinálni. Csak így állok rajta, és így tű megy alattam. Zsenik. De egyszerűen ki van mondva nekik, hogy ne csinálják meg, vagy tényleg ennyire lusták? Nem tudom, melyik igaz, de egyik rosszabb, mint a másik. Lehetőség. Még ezt még talán el is fogadnám, ha nem lennének annyira seggfejek a fejlesztők. Ha valaki mondja, megpróbálnám modolni a játékot, mondjuk szebben nézzen ki, játszhatóbbá, akármi, vagy új skineket tegyenek bele, amik rohadt jól néznek ki, rájönnek, kibannolják őket. Milyen kedvesek. Well, this mount surely right up ahead. Nice, let's see what clues we can find. Csak nyomokat látok. Jó, végre van egy íjasunk. Élaj! Vedd át! Itt is kell majd valamit csinálni, de... Csinálj meg most! Nem.
Da. Nem emlékszem, ez már hogy volt. Jade Cascade, ezeket hogyan kéne? Most levettem, igen, használni nem tudom. Ha ezek az aranyhalak nem felvehetőek, jó, Fujin rokonai, hagyd őket békén. Jó, hagyjuk itt. Egyszerűen levertem a vesélyeket egy gombáért. Vagy oda kell. És akkor belefolyik. Úgy. És akkor kinyílik az is. Carp Spirit Orb. An orb that was inlaid on the golden carfish statue, it contains an immense amount of adaptable energy. Hatalmas adaptális energia van benne, remélem ettől Fuji majd felgyógyul. Jól emlékszem, ez csak ennyi, és ez nem visz fel minket egyáltalán. Enyém. Nem takarodsz. Hello, Everett. Még próbálgatok visszajövögetni. Egyenlőre a mindennapi streamre is próbálom tartani, de néha megy, néha nem megy. És Jade Mount Treasure Hunter, mennyi kellett ehhez? Talán még a... nem, ez csak 120. Mentára jut eszembe, ez még 2 nap. Holnap lesz, mert akkor visszatérek holnap, most csak gyorsban néztem. Ha minden jól megy, akkor lesz. Oké, és mostanában kicsit röviden fogom a streameket, úgyhogy lehet, hogy nem, de áprilisra most már az idejüket is megpróbálom növelni. Még ha márciusra csak a mennyiségét is fogom tudni csak növelni. Úgyhogy nem ígérek semmit.
rógot ott hagyjuk. Itt meg még van valami, ami nem ide. Áttenni oda, ez csak ennyi. Wow, the plasterite, ezt nem fogom tudni elolvasni. Wow, the plasterite's position changed after we got the hairpin without adapter energy. Paimon wonders if we can adjust the rest of the plasterite the same way. Tudjuk-e mozgatni a maradék plasterite-ot úgy, ahogy így? 他の人と一緒に冒険するのは久しぶりだ。行こうぜ。Úgy. Itt nem kettőnek kéne lennie. És meg is van a következő cardboard. 俺がこんな高温に恵まれるなんて。 De ha már chesteket bontogatunk, artefaktekkel hogy állunk? Defenses, nem a legjobb. De a többi satja az nagyon jó hozzá. Más meg nincs. Ezt írja a legjobbnak. Két flatossal. Remek, igazán kiváló, csak defenses vagy mellé. Oké, megnézem, elmehet egy 8-asig. Másik két flatosot beáldozok rá. Ez teljesen jó, recharge-os. Több artig nincsen. Miért kell elforgatni a fejemet mindig? Látom, hogy merre megyek. Régen kioldottam. Van itt 2, 3, 4. Ezeket hova kéne eltenni? There's a pavilion here on this mountain. Nagyon adepti stílusú. Paimon wonders where we'll find that golden carp. This place is kinda huge. Maybe we can do what we did last time. You know, Verush Lotus, the bit where you used adapted energy on the mural, and the carp turned out to be hiding inside. Mint a múltkor, amikor adaptális energiát használtál a freskón és a ponty benne lakozott. Look, Verush Lotus, there's 4 stone carp statues here. Do you think there might be 4 giant carps hiding inside? That does make sense. You're pretty smart, little Mao. Verush Lotus is the adaptable energy. Verush Lotus. Is the adaptable energy reacting in any way? Nem tudok hangsúlyozni. Egyáltalán nem, ő is megmondja, nem tudok egyáltalán. But there seems to be something missing inside. Valami hiányzik oda benne. That might be where the critical clue lies. Verush Lotus over here. It looks like there's an orb inside some of these carp statues. Ahhoz kell megtalálni 3-at. Még akkor van nálunk 2. Ha jól emlékszem. Rohadtul nem emlékszem, csak próbálom összerakni, ami van.
Didn't we find some statues of calves and large pearl on our way down the mountain? De akkor az lesz az. Maybe those are actually used for something. Egy igazi bölcsesség gyöngye. Megér egy próbát, szép munka, kicsi Mao. Well, let's give it a go then. 2/3. Mi jól siettem fel a hegyre. Nem azok, hogy na kis hegyeken nincsen semmi, bár látok ott valami csillogni, föl most inkább nem megyek. Itt kell legyél, de nem most. Please move the waterfall above me away so that I may be returned to my floating stone platform. I want that. Return me to my floating stone platform. Oda. Good. Now balance has been restored to both sides of the stone platform. Nem Chester láttam itt? Csak úgy tűnt. Woohoo, the statue spirit orb should have been activated now, right? Come on, let's try collecting. Micsodát? Tudom, mint micsodát? Collecting it without adaptable energy. Since we have all the free orbs, let's put them in the carpenter. Erdő? Nem fejezted be? At the pavilion and see what happens. Yay! Hova tűnt innen a pedesztál, és nem repült fel oda? Meg ilyesmi. Fogta magát, az is meg eltűnt. Jó, meg kell mászni az egészet. Az még város magára. Most hordágyilok van. Nem így kerestek. Régen felvettük őket. Gyere le! Itt ahogy nézem, amilyen fizikálkat le tud vágni művelet, szerintem simán fel lehetne őt építeni egy burst központú physical damage-es karakternek, főleg ha már van olyan fegyver, ami azt segíti elő. És rátettem Barbarára csak úgy poénból, most Lizánban, nem tudom miért. Mi vagy te?
Valuable corner like gathering waves. Hopp, ja, innen ugrunk. Ezt még külön aktiválni kell. Meg ezt is. Jó, legalább oda már könnyebb lesz felrepülni, kivéve ha lerabol oda. Na, találtuk egy halberdöt, végre. Kapunk legalább olyat is. Kis pénz is már. Hol van a mi liftünk? Adjon meg! Ki az, aki ilyen meredek hírat csinál? Persze, hogy leszakad! Jól látom, legfeljebb az csak egy tojás lehet. Na, még egy, még beérünk. Hoppá! Jade Mounted Venturer. Még valami? Jó, akkor az sokkal lejjebb van. Nem látni ott egyáltalán. Nem, röptében nem tudtam betenni. Dim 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 dim. Dim. My apologies for the... Lejárt az időnk. Ezért is elnézést kérek. Én sokkal jobban elhavazottam azokkal a dolgokkal, amiket meg akartam volna csinálni, mint gondoltam. Ezért ezt is rövidre fogom. Jobban, mint gondoltam. My apologies for the poor hospitality, addig ezt befejezzük. It has been a long time since I last enjoyed tea with others. Egyébként ma még nem is ettem, rendesen, pedig már ideje ébren vagyok. Hopefully my brewing skills have not deteriorated too much over time. Nem, a teafőzési képességeim nem romlottak le annyira idővel. I mean, I have some experience in appreciating tea. It was also thanks to this that I was able to tell that this year's tea offering smelled off. That was how I discovered the trouble with the soil and water quality. Az idei teafelajánlásnak kicsit furcsa szaga volt. Így fedeztem fel, hogy gondok vannak a talajjal és a vízzel. Nem gondolom, hogy a felajánlások hasznosak lennének. Vagy úgy néz ki, hogy ez nem csak egy jelentőségteljestelen tradíció, jelentéktelen. I suppose I can
Tell those who fail to appreciate the value of tea about its value with confidence. Come, Vörös Lotus, have some tea. Ez a te teáskancsód? Nem tudom miért, de kicsit emlékeztet a Madame Pingéhez. Yeah, there was that time in Lea Harbor when we fixed Madame Ping's teapot for her. If you think about it, we seem to have quite a connection with tea. Van egy kis kapcsolatunk a teával. Madame Ping. I think I know of whom you speak. We were acquainted back in the day along with her friends. Ismeri a Madame Ping nevet, nem muszáj straightforward Rambler-nek nevezni. As Little Mouse said, I was once just a giant carp, unable to leave fresh water for too long, nor live in salty waters. As such, they sent me one of these teapots. Küldtek nekem egy ilyen teáskancsót. That was how my friends would have been able to take me inside my teapot, of course, to Geary Plains and Lea Harbor, to meet those lovely people they spoke of. Unfortunately, such a time never quite came. Ezért adták oda ezt a társkancsót, hogy találkozzak a Lea öböli emberekkel, akikről beszéltek. Sajnos ez soha nem következett be. Vörös Lotus Spyman, you've been to Lea Harbor. Could you tell me more about the city? I'd like to hear about it too. I've never been. Well, Pieman would like to start from one main restaurant. Honnan máshonnan. Mi lenne, ha én magyaráznám el a dolgokat? Ó, nézzétek, mi van ott a háttérben. Ha jól gondolom, akkor az már fontén. Az ott a lift, csak nem látszik a vízesés. Jó, mi lenne, ha én magyaráznám el? Ezúttal, sure, but don't you dare skip over any of the eating bits. It is a port city built nestled against the mountains. You begin only for Fujin to interrupt you. She knows that she'd like to hear your Lea story. You understand and begin again. When we arrived in Lea Harbor, Paimon and I were just in time for the rite of dissension. Ismét, amikor megérkeztünk Lea Harborba, Paimon és én pont időben voltunk a rite of dissensionre. The child and the debtors before you listen to your words, and Paimon's incessant interjections, leaning forward as you speak, exclaiming in shock and relaxing as the tension in the tale rises and falls. They also add their own commentary and questions about Lea, such as the food and flavors available at the restaurants, the toys the old lady sells, the gems and jewelry of famed slope and such. Kérdéseket tettek fel a Leaéről, csak úgy, mint az étel, és az ízek, amik elérhetőek a bizonyos éttermekben, a játékokat, amiket az idős hölgy árul, a gemek és az ékszerek fején a szlópnál és a többi. As you watch Fujin, Little Mao and Paimon be so moved by the tale, along the journey, we met many friends. We met many friends, igen. And experienced so many things, igen. Remélem a végén mind megéri. Izibe is egy napon hazajön. Wow, Seamaster? Huh. Amazing. Lea Harbor is
Not what I imagined. Csalódtatok? Well, no, just different. Being different doesn't make it bad. I like the Leah harbor you described. It's good to hear that after all this time, our dear Herblord was able to find a home there. I think that's simply wonderful. What about you, little Mo? Could you tell me about you and your friend? I'm curious to know what she's like. I'm sure, I mean, Paimon and Village Lotus have met her already, so it wouldn't be fair if I didn't tell you. So, this is how we met. Abban az időben, at that time I was still a little kid who didn't know anything about the mountains. It was nighttime and some white beasts were following me through the forest. It was super scary. Finally I was chased to a clearing and surrounded by those beasties. For a moment I was convinced I was gonna get eaten, but suddenly they all backed off into the woods, and then they were gone. Egy pillanatra azt gondoltam, meg fognak enni, de hirtelen visszahátráltak az erdőbe, és eltűntek. When I looked back, there she was, looking at me. She was like jade, but there was a dignity to her. I knew it then that she was the master of the mountain that my grandparents had told me about. I wasn't scared. I just told her. A hegy mestere, akiről a nagyszüleim meséltek. Nem féltem. Elmondtam neki. Azt mondtam neki. I finally found you. I've been looking for you for so long. I don't know why, but she lowered her head in thought before walking off. She made no noise as she did so. I listened as hard as I could, but there were no sounds of anything stepping on branches or falling leaves. After that, I would sometimes catch sight of her moving between trees in a flash. Sometimes the rising moonlight would outline her shadow as she stood atop a high mountain. At that time, I thought it was strange. Why hadn't I seen her before? She was always there after all. Néha a felkelő hold fénye megvilágította az árnyékát, körbevilágította az árnyékát, amint a magas hegyen állt. Abban az időben azt gondoltam, furcsa volt, miért nem láttam őt ezelőtt? Ő mindig is ott volt. I wanted to talk to her, but she would always turn and leave. It was only later that she became willing to talk to me. Much later on, she would take me up very high mountains and into very deep forests. She asked me a lot of questions, and in exchange, she told me lots of stories. In the beginning, Chiang village was a nameless barren mountain, and the rivers had a real temper. Sometimes they'd flood, and other times they would all but wither. And on that barren mountain, she made two friends, a fish and a snake. Chiang village csak egy névtelen vadhegy volt, és a folyóknak valóban nagy sorrások volt. Hogy szokták azt mondani? Valóban nagyon ki szoktak jönni a sorcsukból. Néha kiáradtak, és máskor teljesen kiszáradtak. És azon a vadhegyen két barátot szerzett, egy halat és egy kígyót. But later the snake was cut into pieces,
and the fish sank into the sea, and then only Bluey was left. Thank you, Little Mo. Also, don't tell anyone about my friend, alright? Of course we won't. Nagyon ismerősnek tűnik neked ez a... Nagyon ismerősnek tűnik neked Kismao barátja, Fujin. Indeed, but that was all in my past life. Many years have passed since I could no longer move freely. I suspect that I might not recognize her any longer. Though from Little Mao's words, she might not have changed too much. Attól tartok... Nem biztos, hogy felismerném őt. Még ha a kicsi Mao szavaival is nem is változott túl sokat. Past life? Perhaps that is not the most accurate way to phrase it. I did not utterly perish, but I did lose my original form, and my strength and wisdom dissipated along the spirit veins. Remélem nem vagy olyan, mint az aránárák, hogy az erőddel az emlékeidet is teljesen elveszíted. Valószínűleg nem. Az erőm és a bölcsességem réges-rége elszivárgott a szellemerekbe. This is also why I invited you and Veras Lotus to Carp's Rest. If we were not there, I would not even have a form to show you or a voice with which to speak to you. Ha nem találkoztunk volna akkor ott, nem lenne hangom, s nem lenne formám, amivel megjelenhetnék előtted, vagy hangom, amivel beszélhetnék hozzád. It is thanks to you that I've been able to slowly regain my previous strength. Coming here and once more seeing these scenes with my own eyes, meeting old friends from the past, and more importantly, making new friends. Saját szemeimmel. És találkozni régi barátokkal a múltból, és mi a legfontosabb, új barátokra lelni. I'm very glad. És hogy haltál meg? My memories of that have grown foggy. The Herblord and I were both servants of another god, and it was I that organized the ranger rite, administering the rivers and mountains for our lord. As for the other, she was as she is, a beast, wild and free. A hegyeket az urunknak rendbe tartottuk, a barátommal, a másik barátom pedig olyan volt, mint mindig. Egy szörny, vad és szabad. In those peaceful days I also climbed waterfalls to Mount Aochang and Mount Hulao, and there I met with the Adepti, whose powers and wisdom far eclipsed mine. Of course, that was all before the war. Akiknek az ereje és bölcsessége teljesen árnyékba vonta az enyémet, mármint hogy az én erőm közelébe se ért az övőkéhez. Természetesen ez mind a háború előtt volt. Our Lord was not a heinous being by any means. Once upon a time she made many dreams come true. If there was any evil, it was the Archon War itself. What happened next needs no further explanation on my part, I'm sure. Egyébként, ha már a háború gonoszsága, nyilván ezt is a Celestia okozta. Gondolom azért, hogy az istenek meg is ne próbáljanak Celestiára törni. Ezzel is csak megosztotta őket.
Zárkon volt, maga volt a gonosz, nem az istenek. Ami ezután történt, több magyarázatot nem kíván tőlem, biztos vagyok benne. Meséltél arról, hogy te és az Herb Lord defektesek lettetek, vagy defected, negatívan lettek érintve. Átálltak. Te és a növények ura átálltatok. That's right. That might have been the bravest thing we've ever done. Our Lord had all but gone mad seeking the position of a god who may rule this world, or perhaps seeking survival. Either way, she lacked the power to overcome Morex. Nem volt elég ereje az, hogy legyőzze Morexet. So, in a final desperate gamble, she caused the Bishoy River to flood, hoping to destroy everything downstream. Of course she knew what that would mean for Shenyuvel and his people. Tudta, hogy mit jelent ez Shenyuvelnek és az ott élőknek. Oh, but Paimon thinks that's something you should never ever do, period. Perhaps that's just what worried us the people. Either way, that was our final adventure as a trio of friends. Csak ne csináljuk úgy, mintha a háború az egy természeti jelenség lenne, ami mindent elpusztít, mert muszáj megőrülni. Mint ahogy a kedves miniszterelnökük is próbálja beállítani. Ling Yuan attacked people with her familiars, herding them to the shelter we had prepared. Barbara fought against our mistress while I climbed Mount Lingmeng and hurled the votive rangeade into the rising waters. Mint felmásznom Lingmeng hegyére és beáldamáltam a votive rangeade-et a kiömlő vízbe, a kiömlő folyóba. Of course that wasn't the proper rangeade, right? It was simply the release of the adaptant energy stored within the jade pendant to have the earth open its maw and swallow the rivers and allow the jade mouth to grow and stabilize the flow. És hagyta, hogy a járda száim megnövekedjen és stabilizálja a folyamat. Oh, what happened next? I didn't let him out tell you how it all ended. Yeah, that's right. Wait, really? When? Alright, that's enough about the past. We should get back to performing the rite itself. True, but what about the golden carp? Isn't that what we're looking for? In truth, we have already found it, as with the previous one. That's how I was able to appear before you. Ja, itt gyengült le valószínűleg Fujin. It's just that I missed the scenery here a bit too much, so I couldn't help but have a long chat with you all. After all, your sense of time and mine are not the same. You won't tarry long once your objectives are complete, will you? A ti időérzékelésétek és az enyém nem ugyanaz. Nem maradtok túl sokáig, miután a feladatokat befejeztétek, nem de? As such, I apologize. Please forgive my capriciousness. Megint meg szakítja saját magát a játék. Oh, so you were inside the teapot. Kár, hogy az ő társkontrolljába nem lehet csak úgy bemenni. Jó, kaptunk egy-kettő artefaktót.
Ezt még megnézzük, mi lenne itt a legjobb. Ez az egyetlen, mindegy. Jó, nőjön egyel. Defenzes annyira nem tennék. Majd a Kriszre is már tud nőni. Úgy nézzük, mire adod. Flat HP-ra ott rohad meg akkor ez az artifact is. Jó, erre a fegyverre még ezt tudnám fejleszteni, igen, az maxos. Ja, akkor Élo csak annyit tud, hogy távolról könnyebben tudom őket megközelíteni, ha közel megyek, akkor ugye ahogy eltűnnek. Remek. Jó, akkor Kirara tudja teljesen kivédeni azt, hogy elrepüljenek, jó tudni. Egyelőre már fejlesztettem, akkor azt a maradék 20-ast Resistance-ra, hát ha bejön. Végül craftolni nem tudunk belőle, de szőnapjára majd úgyis visszük tovább. Addigra meg betankolunk jobban morálra. Miért pisenek a kezem egyébként, úgyhogy meg tudok mozgatni a kis ujjamat. Ez akkor szokott előfordulni, ha egy pánikrom közelében vagyok. Nem tudom, miért csinálja ezt a szervezetem, de jó lenne, ha leszokna róla. Rohadjon meg. Ez utoljára tökéletes lesz. Gyere már ide. Ben vagyok a körben, na mindegy. Nem úgy megy. Ilyen messziről. Ez volna sokkal gyorsabban is, de most már mindegy, befejezzük. Talán tudok belőle még kettőt csinálni.
lett véve. Még bányászni tudnánk. Rezi. Nem duplázza meg. Na majd Szincsó, ő se. Akkor ennyiben maradunk. Föl nem maradjon. Jó, és akkor innen fogjuk folytatni a játékot. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Legközelebb holnap találkozunk. Lehetőleg még korábban, és nem csak annyival, amennyivel ígértem, aztán mégse lett annyi. Jó, Flash Friday-t holnapra, ha már azért mégis csak Into Space 3-mal tudtam játszani. Igyekszek jönni, de nem ígérek semmit. Genshint viszont mindenképp jövök. Mindenképp jövök majd Genshinnel. Holnapja akkor C3 coaching fejlesztő lesz. Addig is szevasztok! Gyógyulj még, úgy. Hello.